A Pécsi Városi Teniszklub közel 3 évtizede nem rendezett korosztályos országos bajnokságot. Az egyesület elnöke szerint egy álom vált valóra azzal, hogy a fiatal pécsi teniszezők idén hazai pályán mérhették össze tudásukat kortársaikkal. A Dunántúl legnagyobb településén igen népszerű a sportág, s így a PVTC-n sincs hiány az utánpótlásból. Elkezdtünk egy közös munkát, amire nagyon próbálunk figyelni, hogy bent tartjuk a gyerekeket, és próbáljuk a versenyzésre ösztönözni őket. A nagyobb korosztályokban is sokan vagyunk, meg nagyon szeretik a teniszt. A éjjátékosaink elsősorban Barta Panna az, akit föl tudunk mutatni, nemzetközileg is jegyzett teniszező, de hát szeretnénk nála is magasabb szintre kerülni, illetve vannak azért problémák, meg akadályok. A mai világban 4 fedett pályával, a mostani létszámunkkal nagyon nehezen tudunk igazán szakmailag előre jutni. Nagyon sok a csoportos edzésünk, sajnos egyéni edzésekre kevés lehetőség nyílik. Van egy kiváló edzői gárdánk, tehát 4-5 fővel tudunk dolgozni. Én azt gondolom, hogy ez megfelelő is egy ilyen vidéki klubban, még hogyha nagyok is vagyunk, de a pálya szám az alapvetően korlátozza a lehetőségeinket. A szabadtéri pályákkal a nagy problémáink nincsenek, hát van 10 szabadtéri pályánk, illetve most a korosztályos magyar bajnokság idején, illetve erre az évre a PSN ZRT, egy nagy pécsi sport egyesület is biztosította a pályáit, ami 3 perc gyalogjárásra van a mi sporttelepünktől. Simon István az MTS újonnan alapított vidékbizottságának vezetőjeként jól ismeri a fővároson kívüli egyesületek problémáit. A meglévő szakemberek megtartása és képzése, valamint a versenyeztetés Budapest centrikusságának ellensúlyozása mellett az infrastruktúrális hiányosságok megszüntetése az egyik legfontosabb feladat. Az MTS meghirdette a programját, egy komoly infrastruktúrális fejlesztésbe vágta a fejszélyét a Lázár János vezette elnökség által. Nagyon bizakodunk, hogy ez valóban sikert ér el, és a kormány is támogatni fogja ezt az elképzelést. Ez az alaplépés, ami oda vezethet, hogy nemzetközi szinten is versenyképes játékosokat tudjunk kinevelni az országban. Barta Panna csak megerősíteni tudta edzője véleményét, miszerint a hazai pálya a teniszezők számára is fontos. Nagyon örülök neki, hogy itthon játszhatok, hogy edzőim, családom ki tud jönni szurkolni, mégiscsak saját környezet, ismerem a pályákat, haza tudok menni, pihenni, és nem szállodákban kell lenni. Szóval én nagyon örülök neki, hogy itt van az OB. A pécsi teniszező Szabanin Natáliával és Tóta Marissa Kiarával alkotta azt az U18-as leányválogatottat, amely 4. helyen végzett az idei korosztályos csapat Európa bajnokságon. Az is egy óriási eredmény volt, hogy kijutottunk, de próbáltunk mindent megtenni, és első körben sikerült megvennünk a spanyolokat, így 4 közé jutottunk, végül 4. lettünk, de ennek is nagyon örültünk. Csapatként mentünk, csapatként próbáltunk viselkedni, próbáltunk pályán kívül, pályán belül is szurkoltunk egymásnak, mindenki megtette a maximumot. Az idei Summer Cupon azonban nem csak az U18-as, de az U16-os leányok is Európa 4. legjobb csapataként végeztek. A siker titka pedig a női szakág utánpótlásáért felelős edzője szerint is a csapategységben rejlett. Az eredmények azért fontosak, és azért megmutatják azt, hogy a lányok ott vannak az európai mezőnyében. Csapat egységes volt, egymást kiegészítették, egymást húzták, egymást bátorították. Ugye voltak nehéz helyzetek és kisebb sérülések, betegségek. Ebben tényleg egységesek voltak, és azt hiszem ez volt a legnagyobb jelentőség ennek. És azt hiszem ez volt talán a legfőbb momentum a sikernek. Amiben pedig tovább kell lépni, az, hogy a sorozatterheléseket bírni kell. Itt már azért más a tenisz, sokkal erőteljesebb a játék, fizikailag képzettek a játékosok, minden pontért küzdés van, minden nehezebb, mindenért több erőkifejtés kell. De térjünk vissza az országos bajnokságra, amelynek mindig különleges jelentősége van a játékosok életében. A későbbi U14-es fiú, illetve leánybajnok számára is fontos volt a részvétel, de nemzetközi tapasztalataikról is beszéltek. Külföldön is szoktam versenyezni, és azt szoktam mondani az edzőm, hogy aki külföldön is jó, az legyen itthon is jó, és ezt szeretném bebizonyítani a többieknek, hogy én nem csak külföldön szeretnék jó lenni, hanem itthon is meg szeretném állni a helyemet. Ez a legjobb a Gellértesében,
hogy csapatként működünk, együtt szoktunk lenni, szurkolunk egymásnak, és nekem például ez több erőt ad a pályán, hogyha például rossz helyzetben állok, vagy éppen jótok, mindegy, nekem nagyon nagy segítség, hogy ott áll mellettem a csapat és biztat. Megnyerni az országos bajnokságot az nagy megtiszteltetés, és itt is tudok jó meccseket játszani. A legfőbb célom a top 100-as legyek felnőtt koromra, most pedig egyelőre járni a külföldi versenyeket, minél több tapasztalatot szerezni, és még tovább fejlődni, és jó meccseket játszani, ebből tudok sokat tanulni. Mindenképpen a profizmust és az edzésmunkát emelném ki. Ez az, amiben különbözik a külföldi és a magyar tenisz. Ezt szeretném én is elsajátítani, hogy profiban készülni meccsek előtt, meccsek után, és az edzésmunka. A lábmunkában és fizikálisan kell még rengeteget fejlődnöm. A 12 esztendős Kardos Lora az U14-es leányok között az elődöntőig menetelt. Az ifjú teniszező örömmel mérte össze tudását az idősebbekkel. Azért játszom följebb, mert hogy olyanokkal akarok játszani, akik eddig elvertek, és most őket el akarom verni, és nekem igazából nem nehéz, mert élvezem a játékot, én vállaltam ezt, hogy följebb akarok játszani, tehát nem nehéz, csak küzdeni kell. Mindenki itt van, akivel tudok játszani, mert ilyen kisebb versenyeken nem mindig vannak ott a nagyobb játékosok, és most itt ilyenkor mindenki itt van, és így ez nagyon jó, én nagyon szeretem.